Elgondolkodtál már azon, melyik videók robbantották fel az internetet? Derítsük ki! Az 5. helyen áll a Masa és a medve recept a katasztrófára több mint 4 milliárd megtekintéssel. Érdekesek, ez egy orosz rajzfilm sorozat, ami világszerte sláger a gyerekek körében. A 4. helyre csúszik be a See You Again Wiz Khalifától és Charlie Puth-tól több mint 5 milliárd megtekintéssel. Tudtad, hogy ez egy tisztelgés volt Paul Walker előtt? A 3. helyen áll a Shape of You Ed Sheeran-től körülbelül 5,5 milliárd megtekintéssel. Ezt a dalt eredetileg Rihanna számára szánták. A 2. helyen áll a Baby Shark Dance, ami átlépte a 6 milliárd megtekintést. Képzeld el, ez az első videó, ami elérte a 10 milliárd megtekintést. És végül a címvédő a Despacito Luis Fonsi-tól és Daddy Yankee-től, ami megdöntötte a rekordokat több mint 7 milliárd megtekintéssel. Ez a dal 2017-ben vette be a világot. Melyik lepett meg a legjobban? Írd meg kommentben!